Vasvári Domonkos kolostornak a pincébe vagyunk jelenleg, ami korábban az itt lévő vasműszaki boltnak a raktára volt, és a kitakarítás után tavaly ősszel kezdtük el itt az ásatást. Ugye itt tulajdonképpen már az épületen kívül vagyunk, tehát ez a pince folyosó, aminek az északi végében állok, ez a kolostortól a főtér irányába lévő járda alatt húzódik. Azt láthatjuk, hogy itt a pince falainak az alapozásai, azok már közvetlen a tiszta altalajon nyugszanak, semmiféle középkori vagy koraújkori feltöltést nem találtunk. Itt egy nagyfokú tereprendezést végeztek, legyalulták a korábbi rétegeket, és úgy alakították ki ezt a szintet, illetve a Kossuth Lajos utca az valójában egy részben feltöltésen nyugszik, amit mesterségesen alakítottak ki. Itt tőlem két irányba is láthatóak különböző lefalazások. Ugye itt a keleti irányban több helyiség is nyílott a pincéből, ezeket azonban kénytelenek voltak betölteni és lefalazni a beszakadás veszély miatt. Autó, illetve teherautó, mezőgazdasági gépjármű forgalmat már nem bírták volna meg, ezért is belettek tömve. Mögöttem az északi irányba valószínűleg már nem folytatódott tovább ez a folyosó. Tehát az első szelvényünket ugye a folyosónak az északi végében nyitottunk, majd egy következő szelvényt ástunk ki a folyosónak körülbelül a közepén, ami előttem van jelenleg. Szépen látszódik a feltöltésnek a rétegződése. Ehhez kapcsolódnak ezek a különböző kitűzött cetlik, stratszámokat jelölik. Azonban itt is sajnos azzal szembesültünk, hogy a középkori, vagy pedig koraújkori rétegeket teljesen eltüntették a tereprendezéskor. Már az első rétegben is 19. századi hulladék volt. Az egyetlen érdekesség, ami ebbe a szelvénybe előkerült, az a velem szemközt látható alapozáson teherhordó ív, amit még nem tudunk pontosan, hogy miért került ide, mert furcsa módon alatta egy üreg van. Itt valószínűleg vagy valami tereplépcsőt, vagy valami korábbi omlást váltottak ki, és velem szembe pedig egy befalazott ajtó látható, ami eredetileg a köztünk és a kolostor udvar közti helyiség sorban nyílt. Tehát itt az egykori barokk refektóriumnak a keleti végének a helyén keresztül jutunk át a jelenlegi pincébe, ami egykor csak alaksor volt, még egy kicsit korábban, 19. század végén épül meg ez a pincerendszer, amiben tavaly ősszel, november végén kezdtük el a kutatásokat.